33. beszélgető partnerem Elbert József, aki fogtechnikusként sokaknak hozzájárult már a szép mosolyához. Köszöntelek, és nagyon örülök, hogy elfogadtad a meghívásomat. Szervusz, örülök neki, hogy meghívtatok, és hát a kedves hallgatókat is, vagy nézőket is üdvözlöm. Mikor határoztad el, hogy fogtechnikus leszel? Hú, hát ezt igazából nem is én határoztam el. Ki volt az, aki ezt elhatározta neked? Keresztanyám a Nyurasi Tibor orvosnak, aki itt volt Bicskén még körzetorvos, annak a felesége, ő az én nagynéném. Ez egy érdekes történet volt, ugye én már Bicskén is már mindig a biológia fele vonzódtam, és én biológus szerettem volna lenni. De hát annak idején azért az kevés volt az a produkció, amit el tudtam az iskolába felmutatni, és hátszél se volt, úgyhogy nem abból a családból származunk, akit nagyon támogattak volna annak idején. Így aztán nem sikerült a felvételim. Abban az évben az a szak meg is szűnt egyébként, és akkor Gödöllőre átirányították a apámat az agrárra. Csak úgy. Hát én meg nem akartam agronómus lenni, az nagyon messze áll a biológustól. Így aztán mondtam, hogy hát ugyan megcsinálom a központi felvételt, ha már itt van, de én oda nem fogok elmenni Gödöllőre, agrárra. És milyen jó tettem, mert az agronómusok nagy része az az utcára került, ugye egy 20 évre később. És utána, amikor ezek volt, akkor hát valamit tenni kéne, valahova tovább tanulni, és akkor keresztem ki, hát figyelj, hát a keresztapád az úgyis itt fogászkodott is, meg körzeti orvos is volt, és milyen jó a fogtechnikus, akkor mennyi el fogtechnikusnak. Azt mondom, jó, mondom, de hát azt sem tudom, hogy hogy van, meg mint van, jó, hogy van valami köze legalább az élettudományhoz, de hát mégse az. Hát de van kézügyessége, hát jó, próbáljuk meg, akkor ő majd elintézi. És akkor Székesfehérvárra felutaztunk, és akkor Fehérváron bementünk a fogtechnikai vállalatra, azt mondták, hogy hát csak hármat tudnak fölvenni. Egy évben, Fehér megyében, meg Dunai városban hármat, és ennyi a max. Összesen az egész országban azt hiszem, hogy ilyen 30-at képeznettek egy évben. És megígértek, hogy hát sajnos nem tudjuk elintézni. Hát ellenére megérkezett, hogy felvettek. És így aztán jártam Fehérvárra, Székesfehérvárra, oda a fogtechnikai iskolába. És akkor ez milyen szintű képzés volt ott? Hogy hát hogyan képzeljük el, mondjuk a mostani rendszerben, hogyan ékelődik ez be? Ez egy szakképzés, hát, egy középfokú végzettséget adó? Vagy hát ugye neked a középfokú végzettséged megvolt már, hiszen egyetemre szerettél volna menni, vagy felső oktatásba? Hát úgy volt akkor is, meg most is úgy van, hogy érettségi után lehet menni. Tehát akinek megvan az érettségie, az jelentkezhet, de nem számít felsőfokú végzettségnek, hanem egy szakképesítés, ami egy ilyen 2 éves iskola volt akkor is, meg most is annyi, és ha azt elvégezted, akkor utána lehetett egy vizsgát tenni, és akkor kaptál egy szakmát gyakorlatilag a kezedben, mint fogtechnikus. És ez most is úgy van, és utána, ha van 5 év gyakorlatod, akkor lehet mestervizsgára jelentkezni, akkor az is egy ilyen éves, ilyen gyors tarpaló, és akkor az is sikerül, és akkor lehet belőled mester. Tehát most csak már ott te milyen szinten vagy ebben? Én mester szinten vannak, én oktattam is sokáig gyerekeket, meg hát Budapesten, de hát most már egy olyan, hát mondjuk, hogy olyan 6-7 éve már befejeztem, már nem megvizsgáztattam fogtechnikusokat. Te és valójában a fogtechnikusnak mi a feladata? Hát a feladata gyakorlatilag a fogpótlásoknak a elkészítése. Az a gyakorlata, ugye, hogy az orvos az leveszi elvileg a mintát, és vagy pedig preparálja a fogakat, tehát lecsiszolja körbe, hogy arra lehessen koronát vagy hidakat húzni, és akkor kap egy ilyen lenyomatot, és akkor arra el kell készíteni. És amikor kész van, akkor az orvos meg beragassza, és elmondhatja, hogy na, megcsináltam. De a fogtechnikus végülis úgy önállóan is dolgozhat, mert akkor, ha már valakinek van mondjuk egy műfoga, vagy nem tudom, hogy ez szakszerűen így kellene nevezni, vagy ez csak a nép használja így, vagy valami pótlásnak hívjátok ti berkeken belül, akkor ha azzal valami gond van, lötyök, szorul, akkor utána már a fogtechnikus az, aki tud korrigálni. Hát igen, az orvos az nem nagyon tud korrigálni semmit. Azt általában ennek ellenére az esetek
olyan, hát most így Bicskén nem, mert tudják, hogy én vagyok, de egyébként meg úgy a fogorvoshoz mennek, és akkor oda viszik, hogy mit tudom én, kettőtört, vagy kifogyott belőle, vagy már több fogat kéne oda rakni, és akkor ott hagyják, az meg oda a fogtechnikusnak megcsinálja, aztán ugyanígy megy vissza, így egy kicsit lassabb, de aki tudja ezt, hogy ezt a fogtechnikus csinálja, meg az egyből oda vissza, és akkor el is készül neki hamarabb és olcsóbban is. Te és akkor egy fogtechnikus több fogorvossal van kapcsolatban? Hát több. Mikor én ezt elkezdtem, még úgy nagyba csináltam, miután kiomlott alólam a fogtechnikai vállalat, hát vagy 20 fogorvosnak dolgoztunk akkor még Budapesten, és ott hát voltunk, 6 fogtechnikus volt, akkor mikor ezt elkezdtem, legalábbis abban a laborban, amit én itt összehoztam a második kerületben Budapesten, és aztán dolgoztunk, akkor mindjárt az elsők között voltunk szerencsére, akik az akkori TB-vel tudtunk szerződést is kötni, és akkor a TB fizette ki a betegek helyett. De hát azóta már volt egy bokros csomag, úgyhogy azt kivették, úgyhogy mindenki fizetheti a saját fogpótlását innentől, csak az orvosi munka az, ami ingyenes. És akkor azért azt gondolom fontos dolog volt, hogy a fogtechnikusok olyan színvonalon végezzék a feladatot, hogy az orvosok tehát kiválasszák őket partnernek, és akkor azt gondolom egy bizalmi, meg hát ez egy fontos dolog volt, hogy akkor egy orvossal hosszan lehessen együttműködni. Hát ugye régen az úgy volt, hogy a fogtechnikai vállalaton keresztül, akkor eleinte a név nem volt ráírva a munkalapra, csak egy sorszám. Én voltam a 17-es. A központi szerintem az jó szám, ez a 17-es. Központi laboratóriumban dolgoztam a Mátyás téren, ott 80-110 fogtechnikus dolgozott, egy hatalmas kis műhely volt, ahol dolgoztunk, és akkor az orvos oda beküldte a munkákat, ugye az régi STK-ban, amik érkeztek, és akkor az ottani csoportvezető szétosztotta, ezt te csinálod, ezt te csinálod, és meg volt egy bizonyos norma, hogy hány fogat kell csinálni, és akkor mindenki az alapján kaptuk a fizetésünket. Persze, természetesen akkor is voltak már magánfogorvosok, és ugye, de mindenkinek volt egy STK-s rendelője is, és még ott visszacsatolása, vagy kapcsolódása. Így van, így aztán megtudhatta azért, ha nagyon akarta, hogy ki volt az a fogtechnikus, aki ezt csinálta, és akkor onnantól magánmunkát is hozhatott benne, és hát nyilvánvaló, hogy úgy kezdődött, hogy a fogtechnikai vállalaton belül kicsit tovább maradtunk ott, és megcsináltuk a sajátunkat is. Tehát ez így indult. És akkor volt változás, ugye, amikor már a magárendelések nagyobb számban jöttek, vagy nem, az nem hozott nem, változást? A 89 ugye annyi változás, hogy az egész fogtechnikai vállalatot, ugye, akik jó helyen voltak, jókor, azok privatizálták, úgymond az egész vállalatot, mert ez egy országos vállalat volt, minden nagyobb városban volt telephelye, Budapesten 3 is, és akkor hát nekem, mit tudom én, balatoni telephely kellett, nekem annak, a pártitkárnak annak, ez kellett, a szakszervezés veszélyek, ez is szépen leprivatizálták úgy, hogy valamit kellett nekik fizetniük, de azt szépen ledolgozhatták úgy, hogy már nekik dolgozott a cég. De hát aztán a legtöbbjük tönkre is ment, mert hát ahhoz azért nem volt meg a sütnivalójuk, hogy azt fent is tudják tartani, és amikor én ezt már láttam, akkor már megvolt a mestervizsgám, mert az volt akkor még a feltétele, hogy egy magánlaboratóriumot is lehessen nyitni, akkor nekem az első dolgom az volt, hogy akkor csináltam egyet, sikerült Budapesten egy kis helyiséget megvásárolnom, és akkor azt berendeztem magamnak, és először másodállásban, aztán utána 89 végétől már főállásban csináltam, és azoknak ugye, akik még megmaradtak rendelők, mint a második kerületben, a Tölcsfa utca, a Kapás utca, meg ezeknek a rendelőknek, csak ugyanúgy csináltuk ezt, ugye én ismertem a fogorvosokat is, meg mindenkit is, és akkor szépen onnan leváltak az államiról, mert az tönkre is ment nagyjából, és akkor ott innentől folytattam, és innentől kezdtem építgetni egy 13 négyzetméteres kis helyiségből az egészet. Egy kis birodalmat. Igen, aztán utána szépen folytattuk, mert egy másik fogorvosra együtt gyújtunk, akkor Dunaparton vettünk egy lakást, egy jó 100 négyzetméteres lakást, és ott 3 fogászati egységet raktunk fel, 3 fogorvos tudott dolgozni, 8 fogtechnikus, gyönyörűen a Parlamenttel szemben nagyon szép hely volt, és akkor ott már teljesen csak magánban dolgoztunk. Még ugyan egy-két ilyen rendelőből, ugye még a mai napig is egyébként szoktam vállalni nekik munkát, de már azok nagyon idősek, már mind 80 éven felüli fogorvos, de azért még gyúrják az ipart.
Ez a lényeg akkor, hogy neked van folyamatos. De megvan a folyamat, ugyan nagyon lesökkent, mert a bokros csomag után ugye a munkánk 60%-a egyik napról a másikra eltűnt, és ugye ezt a nagyobb labort ezzel a doktornővel, vagy meg a praxis labort, mert ugye rendelővel együtt volt, tehát az volt a lényege, hogy nem külön van a fogorvos, nem külön van a fogtechnikus, hanem egybe. Én látom, mikor az orvos csiszolja, látom a beteget, és annak a szájába készül, tehát hol látom hozzá az arcát, sem nem csak egy élettelen mintát kapok, amiről nem tudom, hogy ki van mögöttem, meg hogy néz ki. És neked fontos, hogy tudod, hát nagyon fontos, meg a betegnek a legfontosabb, mert illeszkedjen hát egyéniségéhez az új fogsora. Egy hölgynek, egy nőnek, egy vékony kis arcnak nem olyan fogat csinál az ember, mint egy kis kerekfejű férfinak, vagy mit tudom, egy nagy darab pasasnak, hogy néz ki, egy kis gyöngyfogakat csinálnánk oda. Tehát hogyne, tehát ezt össze kell hozni, és akkor mikor ez elkészül, akkor először van egy ilyen vászpróba mondjuk egy hídnál, és akkor azt is látom, akkor innen kéne csiszolni onnan, mert közben már hiányzott, mit amit fogal, és már azok vándoroltak jobbra-balra, tehát ott kell lenni már az orvosi munkánál is. És akkor látom, és akkor még mikor bepróbáljuk a szájba, akkor még korrigálunk, ott megvárja a beteg, mindjárt korrigálunk, és megy tovább. Ez most is így van, Bicske. Csak kicsibe csináljuk már. És a keresztanyáddal, vagy akit említettél, igen, hogy ő volt az, aki ajánlotta, hogy ezt a pályát választ, beszéltetek arról, hogy ez jó döntés volt aztán? Hát hogy, hát az első ilyen fusi fogamat, azt ő rajta csináltam ott a konyhájában. Levettem a lenyomatot is róla, ami már mondjuk orvosi feladat. Figyelj, de... lehet, hogy ez önös érdekből volt az egész, hogy majd neki meg tud csinálni. Hát nem tudom, de rajta kísérleteztem, igen, persze. Úgyhogy az elsőket azt ő kapta, úgyhogy... De tudod, nem csak így, hogy akkor rajta tudtál kísérletezni, hanem az, hogy végül is akkor te itt hát jól érzed magad, és alkotásként tekintesz erre a feladatra. Hát úgy, igen, mert ez mind egyedi darab, nincs két egyforma. Az másnak nem jó, csak annak, akinek készül. Tulajdonképpen akkor te boldogan végzed a munkádat. Hát ilyen szempontból igen, csak látnom kell, a beteget ki kell faggatni, beszélgetni. Értem, csak akkor végül is jól érzed magad, tehát nem csalódás neked az, hogy ezt választottad, még úgy, hogy az elején akkor így sugásra, és nem a te elképzelésed volt, hanem egy felnőtt ajánlotta. Igen, annyiban nem művészi, hogy nem a saját elképzelésemet kell megvalósítanom, hanem amit az illető páciens szeretne. Hát igen, ezt ugye, kicsit alkalmazkodni kell. Persze, mindig megkérdezem, hogy kérdezzem meg otthon is, meg a szomszéd azt mondja, hogy mit szólnak hozzá. El tudják-e fogadni ezekkel a fogadkal? Igen. Mert hogy a hangképzés minden befolyásol, hát, a fogsor. Hogyne, hát csináltunk zenészeknek is, énekeseknek, színészeknek is fogokat, úgyhogy... Természetesen, ez nagyon fontos volt. Volt, aki ott tanulta be a szövegét, miközben próbálgattuk, mert csak a fél oldalát kellett megcsinálni, és olyan legyen az egyik fél oldal, mint a másik. Úgyhogy az nagyon érdekes volt, de ilyen is volt. Ilyen kihívás és érdekesség egyben. Igen, érdekes, de hát nagyon ki kell fogadni a kedves pacienst, hogy miért szeretne, mert valakinek semmilyen elképzelése nincs, hát ő csak rágni szeretne, ilyen is van. Van, akinek meg fontosabb a kirakat, és akkor melyik rovására menjen a dolog. És a vállalkozás, amit te működtetsz, és ahol a fogorvosi rendelőtök is van, ugyanak van egy neve, az E20 Dent, amiben benne rejlik egy másik szenvedélyedre való utalás is, ugye a ló. Így van. Akkor egy kicsit beszéljünk, hogy miért bújt el ebben az elnevezésben. Hát, mert így tudtam saját magamat valahogy megvalósítani, mert ugye szerettem volna én mindenképpen a biológia fele is lenni. Hát ez nem elégít ki a fogtechnika, meg a szájhigiénia igazából ezt a részemet, és bele kell gondolni, hogy én ülök egy kis asztal mellett, és akkor ott ilyen 10 milliméteres dolgokat feszülten ott figyelek, és közben csiszolgatok, meg mintázgatok, meg csinálok. Tehát nő az emberbe a feszültség, és kell egy olyan fizikai valami munka, amiben egy kicsit ki tudod mozogni magad. Az a sok feszültség, amiből beleedben összegyűlt, hogy neked ott koncentráltan figyelni kell egy bizonyos területre, ugye 8-10 órán keresztül. Szóval ebben ez a nehézség igazából. Igen, azt értem, de ugye a biológia szertágazó, miért pont a lovak?
Hogy kezdődött a lovakkal hát a, való kapcsolódás? Hát a nagyszüleim, ugye. Nagyszüleid. Hát itt a dédnagyapám, meg a nagyapám. A nagyapám mondjuk az ilyen köműves is volt, tehát építésre, akkor a KTS-be ő vezette az építési részleket még annak idején, de hát előtte azért neki nagy gazdasága is volt. Dédnagyapám az a Bőrcs János, az első gazda volt itt Bicskén, és ő volt akkor még azt hiszem a 30-as években, itt Bicskén, hát most polgármesternek mondjuk, de akkor főbírónak hívták, meg Fejér megyei országgyűlési képviselő is. Az első gazdaként működött először itt Bicskén, és akkor tőle örököltem, ezt neki lovai voltak, állatai voltak. Azt, amit lebontottak kis, hát nem kis, inkább kúriának mondom, az az épület, az abba tevékenykedett ő, valaha itt a kastély mellett, ami volt. Hát most nincs meg ott tűzoltóságon a helyen, illetve azt lebontották, rendőrség volt régen. Igen. Azt akkor lenyúlták tőlünk a idejében, de azt vissza se kaptuk. Úgyhogy, akkor gyakorlatilag a gyermekkorod tapasztalása indított el téged a biológia? Hát azért, én szerettem, nekem gyerekkoromban is voltak tyúk, igen, azt akartam mondani, hogy feltétlenül, akkor nem csak lovak voltak, hanem egyéb haszonállatok. Meg minden ilyesmi volt nekem, tehát így indult el a dolog, én ezt nagyon szerettem csinálni. És akkor az édesapám az meg mindig mesélte, hogy gyerekkorában milyen lovaik voltak, akkor, hogy mit tudom, a hadseregtől is mindig kiosztották a parasztoknak a lovakat, és akkor az ott voltak, és amikor háború volt, akkor behívták őket. Tehát akkor ezek hátas lovak voltak, hátas nem lovak igás lovak, is, csak igás lónak is használták. De persze, hát ott is az ágyútól kezdve a társzekeregig húzni kellett valaminek. És akkor ő mindig mesélte, hogy milyen ló voltál, hogy ilyen katona ló, azok egész másfajta volt, mint a többiek, de úgy mesélte, hogy milyen jók voltak, aranyosak, volt Csikó is, hogy fölemelte a lábát és főtette a vállára, aztán amikor nagyobb lett, már ez probléma volt, de ami kicsi volt. Tehát ilyen emlékek, így a családi mesélésekből így maradt bennem, és az így belemúltott. Az öcsémben nem, ő egész más irányú ember. Más érintette meg. Igen. És akkor végül is, akkor jól értelmezem, hogy a lovakkal neked folyamatosan volt kapcsolódás, vagy azért volt időszak, amikor nem voltak állatok, és aztán felnőttként, vagy fiatal felnőttként, vagy valamikor egyszer csak azt gondoltad, hogy hát akkor az, te is... Hát azért gyerekkorunkban azért, hogyha visszaemlékszel, akkor itt még nem volt, így ott a lovaskocsik húzták a tüzéből is az összes anyagot, amit igen. hoztak, a széntől kezdve azzal szántották, az a traktor volt egy-kettő, de azért nagy részt a TS-nek is volt lent a Szent László utcában. Ami pásztorház. Pásztorház, bizonyám, és ami a Dimitró utca ajánlattunk a köznökre, és oda lejártunk mindig a lovakhoz etetni a csikókat, meg fölültünk rá, meg elmentünk szántani, akkor vezetni kellett, azután ilyesmit. Úgyhogy ezt... akkor szerettem meg igazából. Hát, és akkor volt, hogy mentünk, fölültünk a lóra hátára, ahova ment, éppen oda mentünk mi is, csak ütünk a hátán pluszba. Úgyhogy... Az élményszerzés célja volt. Így van. Aztán utána a gimnázium évek alatt ugye az teljesen kimaradt, mert akkor aztán semmi. Ja, hogy akkor az időszak az akkor lómentes volt? Az egy lómentes időszak volt, mert akkor Budapestre kerültem, ugye a gimnáziumot én ott végeztem, most budai gimnáziumnak hívják. Oda jártam, és biológia, latin szavon végeztem ott, úgyhogy ez megmaradt. És akkor mikor masíroztak vissza a négylábú barátaid az életedbe? A négylábú barátaim az úgy, hogy amikor elváltam, mert az első feleségem után elváltam, és akkor, hát akkor mit csináljunk, a barátommal elmentünk Nógrád-Verőszegre, az édesanyám odavalósi, ott született, ami igaziban az erdőbe. És akkor oda visszamentünk, és akkor általában tenisztábor, jó, hát akkor tanuljunk meg teniszezni, soha értem el volt. Oda mentünk, hát a barátommal ketten voltunk. Nem is volt más a tenisztáborban, csak mi ketten. Hát marhára meguntuk, hogy ott ütögetünk, meg mit tudom én. Az efféle úri huncutságot kiválad be. Akkor tehát. És akkor ott a tenisz, hát itt tűzi a fejünket a nap, mit csináljunk? Hát nézzük meg, ott volt mellette pont egy lovarda, menjünk el oda, aztán nézzük meg a lovakat. És akkor az ottani lovászok is, azok is mulatkoztak, mert nekik sem volt nagyon munkájuk. Hát menjünk el a Dunára úsztatni. Jó, ütetek már lovat? Nem. Hát annyit ütem, amennyit ugye az igyás lovon, de hát az semmi, és már régen volt.
És akkor kitalálták, jó, akkor egy szál fürdőnadrágba, egy kantár a lovon, itt átmegyünk ezen a hegyen, és akkor be a Dunába. Menjünk. És akkor, hát persze kinézték nekem, nagyon kitoltak velünk. A legvékonyabb lovat, akik így kiállt a gerince. Tudod, ez és a próbatétel is volt rögtön. Egy szál fürdőnadrágba. Ugye a ló kitalálták, hogy csak vágtába tud átmenni életemben, nem vágtáztam a hegyen föl meg le. Ezt akkor kapaszkodtam a sörényébe, hát közben csúsztam hátra, akkor húztam előre magam, meg megint hátra, meg megint előre, a ló az ment a többi után előre. És akkor... A ló nem először járta végig ezt a... Hát meg aki előment, az után ment a többi is. Úgyhogy, és akkor be a Dunába, és akkor a Duna kanyarnak az a része, ott Visegrádon egy kicsit ilyen szembe, és ott mindig van egy zátony. Mikor alacsonyabb a Dunának a vízállása, és akkor van rajt körülbelül egy olyan 20-30 centi víz. És akkor ott mondták, hogy hát úgy csinált, hogy kapaszkodj meg a ló sörényébe, fogd hozzá a kantárt, és fölötte ússzál. A ló meg majd egyszer csak eltűnik alulod, és akkor az is úszik, és akkor arra csak neki a Dunának, és akkor menjünk. Igen, és akkor majd talajt fog, akkor legyél fölötte, hogy ne mellé üljél. És akkor így történt az első, belementünk a vízbe. Hú, hát mondom, valami belement a nadrágomba, mert itt marhára csíp valami. Biztos valami ilyen poloska, vagy valami szúnyog, vagy mit tudom, megcsípett, hogy kiderült, hogy nem. Hát nem volt rajta már bőr, mire oda leértünk. De hát ez nem volt vissza, és akkor fölmentünk erre a zátonyra, és akkor hú, ez egy nagyon élmény volt. Az most is arról egy ilyen régi videó, amin ott vágtázunk a Duna közepén, ilyen 20-30 centis vízen. Tehát akkor derekasan kiálltad ezt a megmérettetést? Kiálltam, egy barátommal mentem, egyébként ő szokott is a kis plasztikával, szobraival itt Bicskével előjönni, az Ilka Gábor. Ő volt a munkatársam, együtt dolgoztunk, és akkor a maradék anyagokból ilyen kis szobrocskákat csinált, és ez a, hát nagyon belépett már köztudatba, egy elismert művész lett azóta. És ő volt a másik, hát ő visszafele, mikor leértünk a Dunapartra, megfordult a lova, és visszaszaladt vele. Tehát akkor neki nincsenek lovai most, ugye? Hát, neki nincsenek lovai. Te lovad mégiscsak jámborabb volt, és békésebb, és annyira nem szúrt ki veled, hogy aztán megfutam, hogy teljesen. Hát nem, az enyém az nem. Ő neki volt egy csikója, és azt nem vittük magunkra, és valószínű, amiatt eszébe jutott, az visszafordult, és akkor ott vágtázott a faluba, Verőcén, az utcák között, mondta, hogy segítség, fogják meg, én nem tudok lovagolni. Persze nem tudsz lovagolni, azt így szőrén vágtázol. Míg nem találkozott egy ott dolgozóval, aki a lovárdában dolgozott, és kis elhitte neki, hogy nem tud lovagolni. És kis Polszkiával utána ment, aztán megállította, így megfogta a lovat, ők visszamentek. Hát nekem meg vissza kellett ugyanígy menni utána, mert hát azon a kavicsos földön, azon mezitláb nem lehetett volna ez a menni. Ő így járt, és soha többet nem lovagolt utána már, de hát nekem azért... Te meg akkor kedvet kaptál. Hát igen, két hétig úszógumin ültem, de úgy dolgoztam tovább, de... Én megmaradtam a lovak mellett, és aztán utána, ahogy ott azt a lovardát TSZ-isítették, akkor meg is vettem az első lovamat. Ugye eladták ott, minden tönkre ment. Úgyhogy... Te is akkor a vállalkozásnak az a része, ami a lovakról szól, akkor abban milyen szolgáltatás van, vagy az mit nyújt? Bértartás, lovaglás? Nem, ilyesmi, semmi sincs. Ez csak saját... sport és a mi szórakozásunk, meg a sport semmi. A tenyésztés, három tenyésztő szervezetben vagyok alapító tag is, a kisbéri félvérben, a magyar sportlóban és az angol telivérben. Az angol telivérben ott elnökségi tag vagyok. Gratulálok. Úgyhogy... De hát azok a telivérek, azok a pályán futnak, és hát az én lovaim is ott futnak. És tehát akkor versenyezteted őket? Hogy? Hát a kislányom, igen, az a mondjuk, tudom, hogy ő szép eredményt is ért igen. Már, vagy büszke lehetsz rá, hogy igen, ügyes. És ő díjlovagol is, úgyhogy díjlovaglást is csinálja azt is. Az, amikor egy ilyen négyszögbe, különböző saktábla szerűen más frikuhát kell alulni, az a díjlovaglás. És ugyanakkor a galopra is, a ma is reggel, ő már 5 órakor ment ki. A Dunakeszire. Te készített fel, vagy van erre szabad? Hát elvileg én vagyok a tréner, de hát ilyenkor, mikor pénteken délelőtt, meg szerdán, meg kedden délelőtt én vagyok a rendelőben, akkor nem nagyon, mert nem csak fogtechnikus vagyok, hanem azóta elvégeztem a szájhigiénikust is, és szövetvesztéses eljárást ugyan nem csinálhatok, de minden mást, amit a fogorvos csinálhat, igen. Te is egyébként, hogyha te vagy a tréner, az az apa-lánya kapcsolat, hát nem avatkozott bele durván?
Hát hogy... igazából meg kellett mást is fogadni, mikor őt betanítottam, mert előbb ült a lóhátán, mint ahogy megtanult járni, mert egész picinek. Mondjuk az a része, az teljesen rendben van. Idáig ment is. De amikor nem... valamit nem úgy csinálta, ahogy te elképzelted, mert hát miért csinált volna mindent úgy, hát, ahogy te elképzelted, igen. Akkor azért abból lehetett konfliktus pluszban. Hát én ezt akkor elhagytam, és akkor a Dallos Gyula bácsinak a segéd edzője, az lejött hozzánk, nekem az régi jó barátom volt, és akkor ő foglalkozott a lányommal, mert onnantól fogva tőlem nem fogadta már el azt, amit én mondok. Mert... Hát igen, ez meg a másik, hogy hát te csak az apukája voltál. Igen, ő meg azért jó, szigorú, ordított vele úgy, ahogy az edzők szoktak is. De ez mégis én, más. Így van. Úgyhogy akkor én ebből kiszálltam, de most is én vagyok a trénere, ha a versenyre megyünk meg ilyesmit, de nem nagyon. Elmondom neki, hogy mit kell csinálni, és akkor aztán, ahogy esik, úgy puffan. És akkor hány ló van most, ami a... Hát most már csak 12 van. Csak 12? És ez ott, azon a telephelyen? Nem. Azért, hát, mert azért ez nem olyan nagy. Nem fér el. Hát ott olyan 6-7 ló fér el kényelmesen. Hát még van egy másik helyszín. Van, hát ugye azok a lovak, amelyek a galopba futtak, azok a Dunakeszin vannak, ott van egy tréningtelep a Kincsenparknak, és akkor azok ott vannak, azok nem is jönnek haza, az ott készülnek a versenyre, és akkor onnan viszük át őket Budapestre a versenyre, ha verseny van. A díjlovak azok itthon vannak, a tenyészet az meg a Hitkapeti barátoknál vannak, ilyenkor nyáron nyaralnak, kint vannak a legelőn. Úgyhogy ilyenkor akkor három helyszín van. Három helyszínen van, sőt még van egy negyedik is, Fóton, oda ilyen gyerekeket lovagoltatnak, és oda szoktam nekik mindig kölcsönadni egy pár lovat. Most is volt, hogy egy három ló van, ott egyet nagyon megszerettek, azt meg is vásárolták, de most is még kettő ott van náluk. Tehát ott a gyerekek lovagolnak, az idősebb lovakon, akik már másra nem is alkalmasak. Kicsit már lenyugodtak, és persze, már és megbízhatóbbak, mint így egy van, így van, így fiatal. Van, így van. Te is akkor, amik születnek lovak, a nevüket, azokat ki adja? Hát úgy van, hogy gyerekeimnek is vannak lovai, tehát mind három gyerekem van, vagy az első házasságomból van egy lány meg egy fiú, és a másodikból pedig van az itt a kisebbik. Hát a köztük van 20 kéz különbség, de hát két alom sikerült, úgyhogy így működik. És hát a nagyok, azok is mindig jönnek, nekik is van lovaik, azokat ők nevezik el. Én mindig súgok nekik, mert azért meg van határozva, hogy kell egy lovat elnevezni. Na, hogy kell egy lovat elnevezni? Hát általában az anyai oldalról nevezik. Igen. Hát a telivéreknek mindig úgy kezdődik, hogy ha M betűs volt az anyukája, akkor M betűvel kell kezdődni a csikónak. És ha lány, ha fiú, teljesen mindegy. És akkor ennek megfelelően ki kell találni, meg van, hogy nagyon hosszú nem lehet, mit tudom én, lehet olyan kilométer hosszú, ami már nem fér le. De... Csak a tárgyak, vagy milyen? Miről szoktátok elnevezni a lovakat? Vagy földrajzi név, hát vagy nem, általában... keresztnevek, vagy mi az, ami... Hát többnyire fantázia név. Hát a félvéreknek nincs ilyen megkötésük. Ott is ugye a Kanca családot, vagy a Mént, azt beszokták valahogy illeszteni a névbe, hogy az előneve, a családneve az, és aztán olyan a keresztneve. Hát most például van egy olyan, aminek az a neve, hogy Szép Mezőszárnya. Hát én nem ilyen rövid név, könnyen megjegyezhető. És hogy becézitek? Hát egyelőre ő még Csikó, úgyhogy Csipasz a neve. Úgyhogy... És akkor hallgatnak a lovak is a nevükre, ugye? Hallgatnak, addig mondjuk nekik még... Amíg nem kezdenek el hallgatni. Meg, most is angol telivérben, ugye az csak a kezdőbetűje lehet, tehát az ott nem lehet így, mint a félvérnél eltérni. Ott van egy Ménrót nevezetű Mén, aki teljesen oda, mert az, ugye mert Mén Csikó az már 2 éves, most már az ő külön lakik, mert külön udvarban van, külön karámja van, de amikor megyünk hátra, szólunk a nevére, már jön is, akkor rakjuk rá a nyerget, és már tanítgatjuk szép lassan. Úgyhogy de lehet, hogy a hangod elég. Nem is kell a neve, hanem meghallja a hangodat, és hát, akkor így, már hát arra meg, előjön. Hát igen, meg a Csikók azok kíváncsiak, azok állandóan jönnek. A nagy lómat már nem biztos, mert... Na tudja, mire számíthat. Hát igen, mert akkor megyünk kivele lovagolni, akkor ugye lehet, hogy főnyergel, és nincs kedve éppen hozzá, és akkor lehet kergetni, igen. Te is a tartásukban konkrétan, te mivel veszel részt? Mondjuk hát azért az etetnivaló előállítás, a tisztításuk, az orvos, meg hát gondolom azért az is
valami fix persze, hogy ne, a... megbízható embered, feltételezem van, aki kijár, hogyha gond van. A Jármi Miklós, az állatorvosunk, ő szokott ide kijárni. Ő itt van ugye két faluval odébb, úgyhogy Bélápa pusztán lakik a családjával. Ők is lovasok, az összes gyerek nemzetközi szinten is lovagolnak, tehát, és ő kifejezetten lovas állatorvos. Tehát ő az, aki valami van, akkor felhívom, hogy Miklós ez van, meg az van. És akkor jó, akkor hozza, és akkor rendezzük. Mert ugye a vemhességet nézzük ultrahanggal, beteérést, meg egyebeket, tehát hogy pont akkor is csak nem bízunk a véletlenre, hanem akkor ott már... Hát itt nem lehet, mert itt nagyon szigorú szabályok vannak, hogy előtte be kell jelenteni, hogy mi ugye az egyesületbe, a tenyésztő egyesületbe, amelyikben bel van jelentve a kanca, hogy ki lesz az apaállat, csak olyan apaállat van, amit ott elismernek apaállatként, mert nem mindegyiket ismerik el, és akkor ahhoz el kell vinni, és akkor megtörténik a fedeztetés, akkor hazahozom, akkor megint megnézzük ultrahanggal, hogy vemhessen, meg ez egy elég komoly tortúra, úgyhogy... És akkor a lovaknak az ápolása? Hát az ápolását, azt van, is családiasan... Van embere, vagy van családiasan? Hát dolgozni így. Ilyesmit senki sem akar, hát. Hát milyen nasz dolog az, hogy ki kell trágyázni egy lovat. Ezt sem akarják? Nem, senki. Mert eleinte volt még egy olyan 20 évvel ezelőtt, de az utóbbi 8 év, 10 évben már senki meg kellett oldani a családi bizniszt. Így van, tehát mindenki, az egész család csinálja. Amikor én időben hazajövök, akkor én csinálom. Figyelj, még jó, hogy mindenki akkor... szereti ezt csinálni. Igen, igen, de hát a lányom is szereti, meg a feleségem is besegít, tehát este akkor ők segítenek. Reggel azt én elindítom őket, akkor megetetem őket, kiengedem őket a karámba, és akkor este, ha hazaérkezek időben, mert délelőtt Bicskén dolgozom, délelőtt még Budapesten azért. Ott nagyobb a piac még mindig, mint Bicskén, úgyhogy itt ez még nem biztos, hogy engem is eltartana, mert ugye van a vállalkozásban 3 fogorvos, annak is meg kell élnie, szóval azt annak meg fizetni kell, ha dolgozik valami. Te is akkor az etetnivalót, azt sikerül valamennyire, tehát nektek megtermelni, vagy úgy vásároljátok? Hát régebben úgy vásároltuk meg, mert azt a 40 hektárt, ami még az édapámnak volt, azt ugye nem kaptuk vissza. Úgyhogy amit visszakaptunk, az egy másfél hektár, azon gazdálkodok, meg még azóta van, aki azt mondja, hogy hát én nem csinálom a kertemet. Vessük be fűvel, aztán lekaszálom. Ja, és akkor te lekaszálod, hogy akkor így átadják a művelésre neked. Igen, van egy két kis traktorom, az egyikkel a szöllőben szoktam működni, a másikkal meg a lovaknak kaszálok mindig egy kis anyagot, és akkor akit megkérek, hogy nem a bálázója, azok bebálázzák, és akkor ez így segítenek. Hát, úgyhogy ilyen szempontból ilyen segítség van. Hát azt nem tudnám egyedül csinálni, azért az idén is ennek a soklónak hát egy olyan 150 ilyen nagy bálát, ilyen két-három mázsas bálákat meg kell csinálni. Hát van olyan része, amit én csinálok, amit részét meg a kiadó bárnak bérből csinálja meg, mert gépem sincsen hozzá mindenhez. Úgyhogy meg hát idő sincs annyi. Igen, bocsánat, hogy mondod, hogy hát a fogtechnikusi feladatokat is el kell látni. A szájhigiénét. Hát akkor a szenvedélyedre, hát ami jut idő, akkor az hát azt... Én most már ott tartok, hogy már két éve már lóra se tudok ülni, mert nincs idő. És nem sajnálom? De nagyon, mert az volt a lényeg az egésznek. De sajnos abba kell hagynom. Hát így is azon gondolkozom, kicsit le kell építeni a létszámot, ne maradjon csak 4-5, és akkor lesz megint rá idő. Hát lehet, hogy... Mert embert azt azóta nem lehet találni, és ez így nagyon nehéz. Hát most képzeld el, mikor 150 ilyen nagy bálát csak be kell hordani. Ha nem is én kaszálom, meg nem is én bálázom. Hát mondjuk azért az a családnak is húzos, mert van súlya. Tehát oké, hogy a lányok ott vannak, feleséged, kislányod, de hát azért ez komoly fizikai. Hát az úgy van, hogy akkor van egy ilyen kis traktorom, van villa, azzal oda rakom nekik, fölállítom, és akkor neki csak le kell tekerni róla, és oda levünk, de hát... Az hát is feladat. Igen, szép, de nagyon nehéz igen, feladat. Igen, ilyenkor nyáron kicsit könnyebb, mert akkor sokat vannak kin, ugye akkor nem akkora nagy probléma, télen azért az nagyon húzos. És ezt nem lehet gépesíteni. Persze. Mert kérdeztem barátaimtól, akik kint vannak, Angliába kimentek, hogy ott hogy csinálják. Azt mondja, jön egy hatalmas nagy gép, akkor mint egy traktor, van egy 50 centi átmérőjű cső, és mindent felszippant, ami ott van, és kész.
Jó, hát, tehát mondjuk Angliában a lótartásnak egészen más. Hát azoknak komolyan. Hát másmilyen. De hát egész, ahol a golf áramlat végigmegy egész Nyugat-Európától fél Észak-Európáig, ugye egész Franciaországtól Dániáig, azon a tengerparton olyan 10 hónapig zöld legelő van a lónak. Az kín vannak éjjel, nappal, minden magyaros, és akkor nem kell almolni, nem kell vitamint adni, nem kell szénát gyűjteni, hanem az ott van. Csak azt a 2 hónapot, amíg rosszabb az idő, hidegebb, azt tölti kis tálóval. Ez sokkal kényelmesebb. Hát kényelmesebb, meg olcsóbb. Meg egészségesebb is. Hát hogyne, minden. Még Magyarországon ugye télen kifagy, nyáron meg kiég a legelő. Vagy és most meg, ha nagyon sok csapadék van, akkor meg... Meg sem van, akkor meg kitapos a füle. Igen. Hát ez a nehézség itt nálunk, de hát megküzdünk vele. Hőseink is megtették, mi persze, is megfogunk. Persze. De és mit szeretnél megvalósítani még? Milyen tervek vannak a fejedben? Hát már olyan nagy tervek nincsenek. Ugye itt megvan nekem a rendelő, megvan a fogtechnikai jelenség, a labor, akkor megvan az istálom, a lovaim. Én a gyerekeknek, a nagyoknak már van lakásuk, laknak, önállóan dolgoznak, a pénzügybe dolgoznak, tehát ott egy kicsit jobban megy nekik. A kicsi az még, a kisebbik az 21 éves, ő most próbálkozik, hogy mi legyen. Most nem sikerült neki az első felvételje. Mondom, nem fogsz kihagyni egy évet, mész, és akkor beirattam az egészségügyi technikumba, és akkor most ilyen asszisztensnői feladatokat tud ellátni. Tehát fogászati asszisztens, meg ez az általános ápolónő is megvan neki, úgyhogy szakmája van. Most jelentkezett megint, ő viszont elment Gödöllőre, az agrárra, hogy ott azt meg ő megpróbálja azt. Hát most várjuk, hogy mikor jön, mert a pótfelvételére ment, mert az eredetileg nem ide jelentkezett, az nem sikerült, ő a TF-re akart menni, de oda nem tudott jönni. Tavaly se sikerült neki, mert akkor hanyat esett a lóval, és eltört a keresztcsontja, és mankóval hiába mentünk be felvételizni. Nem vettek komolyan titeket. Úgyhogy így alakult az ő élete, és hát most meglátjuk, lehet, hogy itt ez a Gödöllő bejön neki, és akkor reggel felszáll a vonatra, aztán jön majd haza este. Hát figyelj, akkor kicsit nehezebb lesz nekem. Neked egy kicsit nehezebb lesz, de hosszú távon meg ez így lesz jó. Így van. És akkor azt kívánom neked, hogy legyen jó egészséged ahhoz, hogy akkor a kicsi lányodnak a pályáját is még tud követni, és akkor lehet még örömödet úgy, hogy ha lecsökken a ló létszám, akkor legyen időd lovagolni neked is. Hát az lesz, úgyhogy biztos, hogy most kicsit lecsökkentjük a létszámot, és akkor már kicsit nekem is jut ebből valami. Köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm.